Verdes Tamás a következő vendégem. Jó reggelt kívánok, üdvözlem a TASZ fogyatékosügyi programvezetője. Jó reggelt kívánok. A kormányzat részéről nagyon régóta lehet már hallani azt a szándékot, amivel egyébként a szakma is egyetért, hogy a fogyatékosokat nagy tömegintézmények helyett kis helyeken, tehát olyan helyeken lássák el, ahol úgy élhetnek gyakorlatilag, mint bárki más, tehát hogy nem a környezetükből kiszakítva. Erre ki is írtak egy pályázatot, önök viszont azt mondják, hogy ez szakmailag nem megfelelő. Miért nem? Igen, ennek a pályázatnak az a célja, hogy elindítsa azt a folyamatot, aminek a keretében 20-25 ezer fogyatékos ember, aki 30-40-50 éve van elzárva ilyen faluszéli nagy intézetekben, elhagyhassák ezeket az intézeteket és visszatérhessenek a társadalomba. Nagyon egyszerűen annyi lenne a cél, hogy egy ilyen intézetet bezárni és helyette egy átlagos lakásban vagy házban lakhatást biztosítani. És ehelyett egy olyan pályázati rendszert látunk, ami részben arra irányul, hogy felújítsa ezeket az intézeteket, részben pedig arra irányul, hogy fejlessze ezek mellett, az intézetek mellett az új lakhatási rendszert. Tehát ahelyett, hogy egy valódi változást próbálna megvalósítani, ahelyett a régi rendszer fenntartása mellett egy új rendszernek a kialakítását próbálja megcsinálni, ami ellentétes azokkal a célokkal, amiket szakmai konszenzus övez. Mi történhetett időközben, mert hogy a kormányzat azon túl, hogy hangoztatta egyébként azt, hogy ők sem akarják már ezeket a hatalmas intézményeket. A gyakorlatban is tettek egyébként, tehát az elmúlt időszakban bezártak 7 intézményt, 1600 embernek élhető körülményeket biztosítottak. Tehát látszik, hogy nem csak kommunikáció volt, hanem tettek is ennek érdekében. Ehhez képest történt most ez a fordulat. Mi lehet ennek a hátterében önök szerint? Igen, ez való igaz, hogy a kormányt az elmúlt néhány évért ezen a területen elismerés illeti meg, ezért is nagyon meglepődtünk azon, ami történik. Ami történik egyébként az nagyjából az, hogy van egy intézményrendszer, amit meg kéne szüntetni. A rendszerváltás óta azon dolgozunk, hogy ezt megszüntessék, és az intézményrendszer ez elképesztő szívós, elképesztően erős, és nagyon sokszor képes arra, hogy megakadályozza ezt a reformot. Azt gondolom, hogy most is ez történik. Az intézményrendszer egyszerűen képes arra, hogy, és ez a régi kormányok alatt is így volt, hogy blokkolja valamilyen módon ezt a folyamatot. Mi úgy látjuk, hogy azzal, hogy a kormány centralizálta a szociális intézményeknek a fenntartását, ugye az önkormányzati szintről összevonta egy mega fenntartó alá, hasonló reform zajlott le, ha ezt reformnak lehet nevezni, mint amit a közoktatásban a klik révén valósítottak meg. Tehát ezen a területen is van egy mondjuk úgynevezett klik. Igen, úgy nevezik, hogy Szociális és Gyermekvédelmi Főigazgatóság, aminek gyakorlatilag az egész jogalkotási részre, hiszen ő működteti az összes intézmény, nagyon erős befolyása van. Ugye, amit itt látunk, ezek pályázatok, és hogyha az SZDF azt mondja, hogy ő nem fog indulni ezeken a pályázatokon, hogyha számára nem megfelelők, ő nem hajlandó bezárni az intézményeit, akkor a kormány úgy tűnik, hogy kénytelen letenni a fegyvert, és azt mondani, hogy jó, hát akkor olyan pályázatot írunk ki, ami nektek megfelel. De itt akkor gyakorlatilag arról van szó, hogy akik mondjuk pillanatnyilag ebben a rendszerben dolgoznak, nekik nem érdekük felszámolni ezt a rendszert, hiszen ez munkahelyet jelent számukra. Pusztán csak ennyiről van szó? Többek között erről is szó van. Ugye ami történik, az nagyjából olyan, hogy képzelje el, hogy mondjuk adna 40 milliárd forintot arra, hogy benzines kocsikra áttérjünk elektromos kocsikra, és amikor menne megnézni az eredményt, akkor azt mondaná, akinek adta a pénzt, hogy hát nézze, 5 milliárdért felújítottunk a 80-as években legyártott trabantokat, meg Wartburgokat, és 35 milliárdért pedig itt vannak ezek a szép kocsik. És akkor ránézne, és azt mondaná, hogy na, de hát ezek is benzinnel mennek, és azt mondanák rá, hogy jó, de hát van benne akkumulátor. Ez azt jelenti, hogy gyakorlatilag ugyanazt a rendszert akarják fenntartani, mint ami eddig is volt. Az nehezen megérthető, hogyha az intézményrendszerben jelenleg dolgozók, működők, ezt fenntartók nem akarják igazából, hogy ez változzon. Akkor is azért általában véve az ilyen szituációkban, hogy a kormányzati szándék szokott érvényesülni, hiszen mondjuk ezt a pályázatot is a kormányzat írja ki, tehát a kormányzat szabhatott volna olyan feltételeket, hogy mindenképp alakítsák át ezeket az intézményeket. Miért nem így történt?
A kormány elsődleges érdeke mindig az, hogy lehívják a brüsszeli forrásokat. Tehát nagyon félnek attól, hogy ezek ott maradnak Brüsszelben. És akkor a kormányok ilyenkor nagyon sokszor kompromisszum készek. Azt mondják, hogy mivel pályázati rendszer van, ezért gyakorlatilag a felhasználói oldalnak nagyon erős beleszólása van abban, hogy mit csinál, és kénytelen kompromisszumokat kötni. Szakmai alapokon mi lenne az ideális intézmény? Ezeket ugye a nagy tömegintézményeket megszüntetni, és helyette egész pontosan mi az az ellátási forma, ami a legmegfelelőbb lenne önök szerint? Ezt úgy képzelje, hogy az lenne a jó, hogyha egy fogyatékos ember az nem egy faluszi intézetben lenne száműzve. Ugye ma Magyarországon, hogyha mondjuk itt a fővárosban születik egy értelmi fogyatékos személy, akkor az ő számára a szociális lakhatást azt Budapesttől mondjuk ilyen 200-300 kilométerre lehet találni. Tehát ez egészen embertelen. Az ideális az lenne, hogyha a szülőhelyéhez közel, akár a szomszéd utcában, egy rendes bérházban lenne egy lakás, ahol ő maga egyedül, vagy a párjával, vagy néhány emberrel közösen lakhatna, és egy szociális segítő feljárna hozzá segíteni, befizetni a számlákat, elmenni a munkahelyére. Persze ez azt is jelenti, hogy ő nem lenne megfosztva az alapvető rendelkezési jogaitól, azt is jelenti, hogy nem egy szociális foglalkoztatóban kéne mondjuk szivacsot tépnie, hanem a helyi McDonald's-ba dolgozhatna felszolgálóként. Ez egy sor váltást feltételezne, ami felé el kéne indulni, most már is több mint 25 éve volt a rendszerváltás, és mindig halogatjuk, toljuk magunk előtt ezeket a változásokat. Arra vonatkozóan van egyébként felmérés, hogy a fogyatékkal élők hány százaléka képes, alkalmas egy részben önálló életre, mert nyilván ezekben a nagy tömegintézményekben ott állandó felügyelet alatt vannak. Itt viszont ez az újfajta rendszer, amiről önök beszélnek, ez feltételezi azt, hogy valamelyest képesek önálló életet élni, de gondolom, hogy ez nem mindenkire igaz. Itt fokozatok vannak. Ha valaki egyáltalán nem képes önálló életre élni, mert a legsúlyosabb fogyatékossággal él, az sem indokolja, hogy ő egy nagy intézményben legyen eldugva valahol a puszta közepén. Hanem az ő számukra mi lenne a megfelelő? Az ő számukra is hasonló méretű ellátóformák jók, tehát őket se kell összezsúfolni 30-40-150 főt egy épületbe, hanem azt lehet csinálni, hogy egy néhány fős pici lakótonban vagy pici lakóegységben ugyanúgy biztosítható az ő számukra akár az egésznapos felügyelet. Itt nincs szükség, ugye nagyon sokszor azt hiszik, hogy akkor egy egész ilyen orvosi tímnek kell ott lennie, és ilyen hatalmas nagy gépekre vannak rákötve. Ez néhány emberre igaz az országban, de a legsúlyosabban sérült emberek nagy többségére ez egyáltalán nem igaz. Ön reálisan mikorra lát esélyt arra, hogy Magyarországon megvalósuljon ez az átalakulás, amiről beszélnek? Nagyon nehéz megmondani, a kormánynak van egy hosszú távú stratégiája, aminek egészen nevetséges címet adtak, az a cím, hogy kitagolás 2011-2041. Oh. Ugye ez egy tudományos, ez egy fantasztikus műfajba illő program. Én azt gondolom, hogy nem azt kell néznünk, hogy ez mikorra fog teljesen megvalósulni, mert akkor annyira depressziósak lehetünk, hogy elveszítjük a munkakedvünket, hanem azt kéne látnunk, hogy folyamatosan történnek megfelelő minőségű lépések azért, hogy ez a rendszer változzon. Itt van ez a 35, pontosabban 40 milliárd forint. Ebből a 40 milliárd forintból körülbelül 8-10 ezer embernek a lakhatását lehetne megoldani nagyon jó minőségben. Ehelyett 4 ezer emberét fogják megoldani rossz minőségben, vagy kevésbé jó minőségben. Ha most ezt a lehetőséget nem puskázza el a magyar kormány, akkor hatalmasat léphet, és a közép-kelet-európai régióban az élre ugorhat ebben a szférában. De ezt a pályázatot ugye már kiírták, tehát ennek gondolom, hogy kicsi az esélye, hogy a feltételei változzanak. Nem írták ki, még csak társadalmi vitára bocsájtották, és most fogadják be a véleményeket, amik érkeznek. Egyébként, hogyha megnézzük a véleményeket, amik az interneten elérhetők, akkor azt látjuk, hogy a legnagyobb szakmai szervezetek is, például az EFOISZ, az értelmi fogyatékos embereknek a legnagyobb érdekvédelmi szövetsége ugyanúgy tiltakozik ezen a pályázat ellen, mint például a társasági szabadságokért. Tehát akkor elméletben még van esély, hogy változzon a kiírás, és hogy élhessünk ezzel a lehetőséggel, amit ez a pénz jelent. Köszönöm szépen, hogy itt volt nekem.